Tomanovics Gergely vagyok, egykor Gary Graham néven ismert fideszes videós, aki ma már nem fideszes. Nagyon jó ez a helyszín, hogy itt vagyunk, mert egy ilyen autómosóból indultam el én is, illetve hát az autómosó az már egy előrelépés volt ahhoz képest, ahonnan én jövök. Egy kisvárosban, egy Heves megyei kisvárosból jöttem, meguntam a vidéki életet és följöttem szerencsét próbálni a fővárosba, és egy ilyen autómosóba kötöttem ki. Napi 14 órában autókat mostam, -10-től +40 fokig, volt, hogy heti 6 napon át. A politika az nem nagyon izgatott engem, mert amikor az ember így egy ilyen helyzetben van, hogy a túlélésért hajtja a mókuskereket, akkor kisebb gondja és nagyobb annál szerintem, hogy épp melyik gazember van hatalmon. Annyit tudtam, hogy vannak vannak a komcsik, meg a nem komcsik. Aztán ugye jött ez a Gyurcsány csomag, ugye tele volt vele a tévé. A középpontban a Gyurcsány csomag. A Gyurcsány csomag. Az úgynevezett Gyurcsány csomag. A Gyurcsány csomagként elhíresült új egyensúlyprogram. A Gyurcsány csomagnak nevezett megszorító intézkedésekkel. Emelkedő áfa, emelkedő EVA és egy sor új teher a szolidaritási adótól a kamat és ingatlan adóig. Adóemelés, gáz, villany, karcsúsítás a gazdaságban minden területen. Ő volt az első, a Gyurcsány volt az első, aki már úgy átütötte az inger küszöbömet. Ugye a gázáremeléstől kezdve minden, amit előzőleg kategorikusan cáfoltak, olyan elemek voltak benne, hogy basszus, erre az emberek emlékeznek, hogy korábban ennek pont az ellenkezőjét mondja, és akkor így jött ez az ötlet, hogy ezeket valahogy össze kéne gyűjteni. Nem kell félni, nem fog fájni. Gázáremelés, villanyáremelés, jövedelemadóemelés, áfaemelés. Olyan politikát kell csinálni, amelyben az adócsökkentés szeptembertől megszűnik, és 20%-ra emelkedik a 15%-os áfa. Ez az adócsökkentés. Megígértük, megtettük. Akkor indult ez a Video.hu nevű videó megosztó, az első ilyen magyar. És oda, hát akkor feltöltöm én is, ha már van egy ilyen videóm. És én lepődtem meg a legjobban azon, hogy ott augusztus 1-től mit tudom én, ilyen 50 000-ig fölkúszott egy hét alatt a videónak a nézettsége, ami akkor ilyen brutális nagy szám volt. Dévényi István írt először a Heti Válaszba erről, hogy ez a videó nagyobb hatást ért el, mint a Fidesz teljes kommunikációs stábja együttvéve. Utána megkeresett a Hír TV is, hogy forgatnának erről. Én meg csak ott fogtam a fejem, hogy mi történik velem. Ugye az összödi beszéd után lett az, hogy nagyon hirtelen megugrott a videónak a nézettsége, akkor ilyen 500 000-ra felszaladt, és utána 1 millió környékén állt meg. Szerintem ott már a videónak a szerkesztői érezték, hogy kínos, hogy bárki megnyitja, folyamatosan oda van beragadva az a videó, és akkor már ott lekerült valahogy. De az lényeg, hogy akkor tényleg elment 1 millióig. Az összödi beszéd utáni napokban volt, hogy először megkerestek a Fidesztől, hogy megkaphatnák ezt a videót DVD-n, mert levetítenék ilyen lakossági fórumokon, meg ilyen egyéb kampányrendezvényeken. És akkor ilyen decemberben volt az, hogy amin lehidaltam egy olyan e-mailen, hogy esetleg lenne egy pozíció ilyen videós témába, hogy én azt vállalnám-e. És akkor azt mondtam, hogy hát miért ne. Innen azért bekerülni a Fehérházba, az egy mai napig egy ilyen csoda számba menő dolog nekem. Ugyanannyit keresek, de egy télen fűtött, nyáron légkondis irodába olyasmit csinálva, amit szeretek és ami nem megterhelő, 5-szörös fizetésemeléssel felért nekem ez. Napi rutin munka volt ott ugye a sajtótájékoztatókról, megvagdosni, feltölteni, thumbnail-el ellátni videókat, és akkor mellette nyomtuk hobbiból, vagy hogy azért mégis csináljunk valami kreatív dolgokat is. Csinálgattunk ilyen mindenféle videókat. Ugye a Best of Gyurcsányból akkor lett sorozat. Egy éve Gyurcsány Ferenc összödi beszédét parodizáló, parafrazeáló kis videók öntötték el az internetet. A legnépszerűbbek egyikét Tomanovics Gergely készítette, akinek Best of Gyurcsány 2 című friss összeállítása most kering a világhálón. Saját bevallása szerint a válogatás második részének nem a kormány és Gyurcsány Ferenc lejáratása a célja, hanem az elmúlt egy év meghatározó politikai döntéseinek bemutatása az átlagadó fizető szemszögéből, a humor és az irónia eszközével.
Annyi volt csak a különbség, hogy rendelkezésre állt például egy olyan több ezer kazettából álló VHS archívum, meg több ember is ráállt, hogy gyűjtögetjük ezeket a videókat. Titkos hangfelvétel kering egy szocialista frakcióülésről. Mert hogy Magyarországon minden szivárog. Másfél évig hazudtunk, mondta Gyurcsány. Elkurtuk. Nem kicsit, nagyon. Akkor már Összöd is benne volt, a nincs vipera, stb. Azt megkérdezhetjük, hogy miért van vipera? Nincs vipera. A vipera az egy veszélyes állat, hüllő, ilyen hosszú, megharapna, meghalnék, nem nincs ilyen állat. Hogy mondjam, az se Fidesz megrendelésre készült, hanem az én koncepciómat vittük tovább egy kicsit magasabb szintre. 2007-től 2010-ig volt ez a fölállás, ugye a Mi éveink videó 2010 márciusában az volt ennek az egésznek a csúcspontja. ...2010-ben megcsináltuk ezt a Mi éveink videót, utána ugye jött a kormányváltás. És akkor kezdődött el egy kicsit úgy megbillenni a dolog, amikor átkerültünk a Fidesz.hu-tól a Közigazgatási és Igazságügyi Minisztériumba. Először is végignézni azt a tisztogatást, hogy onnan az utolsó technikust, mindenkit, szóval például akik a kormányszóvivő.hu-t csinálták a szociknak, mindenkit, aki semmiféle politikai tisztséget nem visel, olyan tisztogatást végeztek, hogy nekem volt rossz nézni, hogy az a szegény srác, aki ott dolgozott, és nekem tanítja meg a ottani technikai dolgokat, hogy még ott kell lennie egy hétig, mert jöttek ezek az új emberek, és mindenkit kipateroltak onnan. Ők is ezt csinálnák, gondoltuk. Egyébként mindenre ez volt az önfelmentés, hogy hát a szocik is így csinálnák. A kormány.hu-t kezdtük el átalakítani, illetve tartalommal feltölteni. Akkor már elmentünk vidéki gyáravatásokra, út, átadás, szalagátvágás, minden egyéb politikai rendezvényre, az egész országba elmentünk. Akkor jött a Hollik korszak, ilyen 2011 elején. Akkor lett a közvetlen feletesem a Hollik István, akivel olyan látványosan máshogy kezdett el működni az együttműködés. Kreatív vonalon ő, ellentétben azokkal, akikkel előzőleg voltam, akikkel a Best of Gyurcsány, Mi éveink, stb. Csináltuk, ő teljesen máshogy gondolkodik, leginkább sehogy. És gyakorlatilag egyedül kellett kitalálnom koncepciót, leforgatni, vagy meganimálni, vagy megrajzolni. És akkor kezdett olyan látványosan megmutatkozni nekem, hogy ez a rendszer milyen is valójában, amikor nem ilyen csipet csapat gerilla harcosokkal vagyok együtt, hanem kőkemény, törtető politikusokkal, meg ilyen opportunista, de valójában semmihez nem értő, megmondó emberekkel. És ami betette a kaput az az, hogy ilyen 2011 tavaszán tönkrement az a számítógép, amin ott dolgoztam bent. Egy számítógépet, egy videóvágásra alkalmas számítógépet 2011 májusától talán 2011 novemberig, szóval fél évig vergődtem még ott. Egy számítógépet annyi idő alatt nem sikerült nekem oda szerezni, hogy tudjak dolgozni. Akkor már túl voltunk az alaptörvény asztalkáján, a 27%-os áfán. Mik voltak még akkor? A nemzeti együttműködés nyilatkozata, meg ilyen, szóval sok olyan dolgon, amire azt mondtam, hogy ez már egy kicsit nem az, amiért szerintem leváltottuk Gyurcsányékat. És akkor végig is hosszas vívódás után ilyen 2011 novemberébe dőlt ez el, hogy bármi lesz, kiugrok ejtőernyő nélkül a repülőből, mert ez így nem megy tovább, aztán majd valami lesz. A Kubatov videó az egy érdekes történet, mert azt csak úgy véletlenül találtam meg egy Winchester cserekor, így átnézem a régi anyagokat és újra archiválom a dolgokat. Ez egy ilyen teljesen hirtelen ötlet volt, hogy tudják már az emberek, hogy nézett ez ki belülről. A kontaktolási listából is 2 lesz. Az egyik, amivel kint dolgoztatok a terepen, ezt a lövőpisztolyos rendszerre fogjuk berögzíteni, és van egy másik lista, amit viszont meg letelefonáltak, és telefonon jött vissza az eredmény, azt pedig minden egyes állampolgárnak majd a kartonjára kell fölrögzíteni egy másik szűrési rendszerben. A Kubatov listákkal 2009-ben ismerkedtem meg. Akkor a pécsi önkormányzati választáson vetették be először, vagy hát legalábbis ahogy én tudom, akkor próbálták ki élesben. Én nem láttam konkrétan a listákat, én csak
A videónak az utómunkája, még nem is az, hogy én forgattam Pécsen, én csak a videónak az utómunkájába, a vágásba vettem részt. Fidesztől jöttünk, választásokkal kapcsolatban szeretnénk a házba bemenni, szórólapot bedobni. Köszönjük szépen! Van rajta egy panelszöveg, nem kell tőle eltérni, ennyit kell csak bemagolni. Szeretnénk, hogyha Páva Zsoltra szavazna a hétvégén. Számíthatunk rá, hogy eljön? Hát valószínűleg, hogy igen. Köszönjük szépen, és a család is jön esetleg szavazni? Hát nem tudom, hogy a férjem dolgozik-e vagy sem, vagy hogy mikor ér rá, de szerintem fog menni. Nagyon köszönjük, mert fontos lenne a város szempontjából. Nyilván ennek a videónak az volt a célja, hogy az aktivistáknak megmutatva ez egy recept, egy ilyen belsős kézikönyv tulajdonképpen arra, hogy hogyan kell mozgósítani, hogy működik a gépezet. Nyilván ez társult egy ilyen oktatás is, és akkor erre képezték ki az aktivistákat nem csak Pécsen, hanem utána több helyen is. Csak egy Pécs volt a fordulópont, mert ott ugye egy nagyon komoly győzelmet is aratott a Fidesz Páva Zsolttal, és azért is lett a videó címe a győzelem stratégiája, mert tényleg valószínűleg ez járult hozzá ahhoz, hogy a Fidesz Pécset megnyerje. A 2 darab kis vonal azt jelenti, hogy az illető nem a barátunk, legalábbis most még nem. Utána nem található. Ki, aki nem található, akit még a szomszéd sem ismer. Tehát azért erőszakoljuk meg magunkat és csöngessünk be a szomszédhoz, főleg akik majd panelházba mennek, vagy a kertesházi részen kérdezzük meg, hogy XY itt lakik-e még, vagy nem. Megkértük őket arra is, hogy hozzák el a családtagjaikat. Ezeket pedig megfelelő módon jelöltük ezeken a papírokon. Akkor láttam először, hogy a választás az nem arról szól, hogy a nép mit akar, hanem hogy mi nyomjuk a népet, hogy akarja azt, amit mi akarunk tőle. És annyira ez nem tetszett nekem, csak akkor ugye úgy voltam vele, hogy hát végül is most azért, hogy a szocik nyerjenek, azért ne csináljuk azt, amit egyébként ők is csinálnak. És egyébként nem tartunk pisztolyt a választópolgár fejéhez, végül is csak finoman megkérjük, hogy szavazzon Páva Zsoltra. Tehát valahogy ilyen trükkösen ki kellene hozni. A lényeg az, hogy sem Páva Zsoltot, sem nagyon a Fidesz, és sem a mai polgármesteri választást nem kell megemlíteni, de ügyesen ki lehet majd szedni az emberekből, hogy voltak-e szavazni. Tartoztam ennyivel, hogyha a Gyurcsánynak a dolgait amennyire tudtam, összegeztem, az ezt is szerintem egy olyan dolognak tartottam, amit az országnak tudni kell. És akkor láttam azt, hogy nagyon-nagyon kettőssé vált a megítélésem, mert a baloldali liberális oldal szerint, aki egyszer fideszes volt, az mindig az marad. A fideszesek szerint meg egyértelmű áruló vagyok. Szóval ott úgy beestem a két szék között a padlóra. A Fidesz után ilyen nagyon nagy óvatosságot fogadtam úgy egyáltalán is. Egészen igen, 2018-ig kellett várnom arra, hogy valaki így megtaláljon. A Közös Nevező 2018 nevű párttal folytatjuk. Ez volt ez a Közös Nevező nevű. Életemben nem hallottam róla szervezet, nem ismertem Gödény Györgyöt, nem ismertem Seres Máriát, nem tudtam erről az egészről semmit. Azt tudtam, hogy vannak kamupártok, de nem gondoltam például, hogy a Közös Nevező is egy ezek közül. Érdekes volt, egy ilyen rejtélyes profilkép nélküli Facebook profilról jött az első üzenet, hogy régebb óta követünk, van valami, ami hasonló lehet ahhoz, mint amit te is csinálnál. Hogy van-e kedved erről beszélni, találkozzunk a Blaha Lujza téri Mekibe. 2018 ilyen január volt már, 3 hónappal a választás előtt. Nem tudom, hogy kik ezek, mit akarnak, de hát jó, hát lehet, hogy valami jó dolog, lehet, hogy valami olyan gerilla dolgot akarnak csinálni ilyen inkognitóban, mint amin én is gondolkodok, és onnan jóban találkozzunk. És akkor ott a Stekler Otto fogadott először. A Blaha Lujza téri Mekibe hívott, amikor leszálltam ott a villamosra, akkor mondta, hogy na gyere, és akkor mondok egy jobb helyet, ott várnak többen is. Nem tudom, milyen cégnek volt ez az irodája. Gondolom ez is a Steklerékhez köthető, felsorolt sok vállalkozás egyike. Az ingatlant a 2014-es országgyűlési választások után vásárolta a civil mozgalom Seres Mária Egyesülete. A címre több Seres-Stekler érdekeltség is bejegyzésre került, vagy még jelenleg is ezen a címen található meg.
Ezek a Media Line Group, amelynek a Kontrollcsoport Egyesület szintén Seres Mária civil szervezete a tulajdonosa, a Direct Online Kft., amelynek a kiterjedt Seres-Tekler hálózat fontosabb alakjai mind megfordultak a tulajdonosai között. Mátraverebély község önkormányzata, Sipos Zoltán, közismertebb nevén Blogin, illetve Kálmándi Sándor, aki maga is egy rablópárt, a Netpárt jelöltje és haszonélvezője volt 2018-ban. A címre Sipos Zoltán Szövegírók Magyarországi Szövetsége elnevezésű, nehezen beazonosítható céllal működő civil szervezete is be van jelentve. A címre 2019 végén 10 millió forint erejéig záralávételt rendelt el a NAV, vagyonelkobzás jogcímén, talán ennek is köszönhető, hogy a fenti érdekeltségek közül többet is kijelentettek azóta erről a címről. Ott találkoztam Seres Máriával, még nem csak a Gödény Gyurival, meg a Harkai Bulcsú Bánka, akik a fejeseinek mondták magukat ennek, és akkor tudtam meg, hogy ez egy párt tulajdonképpen. A Harkai Bulcsú Bánka az egy nagyon ilyen kis fura figura. Nem sokat szólt, annyit tudtam rajta, hogy ő is ilyen grafikkal, videó, ilyesmikkel foglalkozik. Szerintem ő volt az, aki kitalálta, hogy hogyan kéne kommunikálni, meg mondjuk a Gödény esetleg. A Gödény Györggyel személyesen beszélve, ő volt egyébként az, aki engem már régebb óta követ, így a 2006-os idők óta, és ő volt az, aki ott az én nevemet felvetette, és ő vitt bele ebbe az egészbe. Az egészen megnyerő volt. Ez az egészben az ijesztő, hogy én, aki abszolút óvatosságot fogadtam a Fidesz után, képesek voltak megnyerően fellépni, hogy én erre azt mondjam, hogy nem teljes mértékben egymás iránt elkötelezve, de szerintem valami jó dolgot ki fogunk tudni mi találni együtt. Szerintem összesen annyit akartak tőlem, hogy én csak így hobbiból csináljak nekik egy vagy több ilyen videót, mint amiket én annak idén csináltam, meg mint amit akkor terveztem is. Az a baj, nem lett már, mire konkrétan kidolgozhattuk volna ezt az egészet. Szerintem ők nem is akarták egyrészt, másrészt már itt volt a nyakunkon a választás. És az volt még a különösen vicces, hogy akkor én írtam egy ilyen blogbejegyzést, ez a nagy kamupárt mustra, hát mondta, hogy persze, ez egy tök jó ötlet, mi nem kamupárt vagyunk, mi tényleg ez az egészben a legviccesebb, hogy erről konkrétan ott beszéltünk, hogy én a kamupártokról akarok egy ilyet csinálni. Akkor így jeleztem is neki, hogy figyelj, beraklak titeket is, mert így most eléggé kamupártnak tűntök a külsőségek alapján, de utána majd lesz egy olyan poszt például, hogy ja, ez nem is kamupárt, mert ez egy tök jó dolog. Nem nagyon sok reményt fűztem ehhez, de legalább nekem ott volt a blogomon, hogy ezt gondolom én is. Rákérdeztem, hogy és ti például ezzel a kampánypénz dolggal hogy álltok, és azt mondták, hogy ők nem vesznek fel belőle egy forintot se, mert ők ezeket amiket én is mondok, hogy ilyen olcsón online tartalom előállítással fognak majd, azt már például csak tőletek tudtam meg, hogy tényleg fölvették. Hát utána az történt, hogy én csináltam a saját dolgomat, ők se nagyon jelentkeztek, volt még ilyen pár beszélgetésünk, hogy van-e valami ötlet, de amikor már ilyen április elejé kezdett lenni, akkor már azt mondtam, hogy hát most kéne kitalálni még a koncepciót, hát most jön a választás, és akkor arra már ők se nagyon tudtak mit mondani, és akkor is szépen lassan elváltak az útjaink. De hogy ez ilyen durva, maffia-szerű, összefonódott dolog, tehát nem tértem magamhoz, amikor végignéztem azt a filmet.